past is not yet history. Sziasztok! Hát nagy szeretettel köszöntünk titeket. Én megmondom őszintén, vagy mindkettőnk nevében mondhatjuk, hogy mi egész nap zizegtünk így a felvétel előtt, szóval én hiszek abba, hogy valami nagyon különleges energiát fogunk nektek most így átadni, és hát nem más lesz a beszélgető partnerem, mint Murvai Dóri, akit képzeljétek el, hogy én most már lassan egy éve ismertem meg egy nagyon kedves barátnőm által. Akkor én nagyon módszerkeresőben voltam, nagyon szerettem volna ránézni egy bizonyos módszerrel az életem különböző elakadásaira, és akkor éreztem azt, hogy már maga az, hogy fiatal, hogy tényleg már ilyen fiatalon beleállt az önismereti útba, nekem ez mindig tényleg nagyon tisztelendő, és egyben nagyon nagy példa is. És így találkoztam én Dórival. Ha engem nem ismertek, én Páncsik Dorina vagyok, családállítással is foglalkozom, és és igazából azt éreztem, hogy hozunk nektek vagy azt éreztük, hogy hozunk nektek egy laza beszélgetés, lehet, hogy sokat fogunk nevetni, mert mind a ketten elég vicces kedvünkben vagyunk, de közben pedig a témát igyekszünk úgy átadni, maga az, hogy mik is azok az energiák, amivel mi dolgozunk, mi ez a két módszer, hogyan ötvözzük mi maga az SVT-t, amiről Dóri fog nektek bővebben beszélni, és a családállítást, hogy hogyan dolgozunk mi amúgy együtt, és mit tapasztaltunk önmagunkról is, hogy hogyan változtunk a módszerek segítségével. Szóval egy nagyon jó kis beszélgetés lesz, innen is köszönöm, Dóri, hogy ezt így elfogadtad, hogy, hogy tényleg így átadjuk, hogy mi merre meddig, és én jövök is neked az első kérdésemmel, ami így rögtön szerintem egy nagyon könnyű és egyben nagyon izgalmas kérdés, hogy a fenébe kerültél te az önismereti útra és ezekhez a módszerekhez. Mesélj nekem erről így a kezdetekről. Sziasztok, szia Dorina! Én nagyon köszönöm először is a felkérést, tök hálás vagyok érte, hogy ma beszélgethetünk így erről, és egy kicsit mind a két oldalt megmutathatjuk egymás mellett, mert szerintem erre még nem volt példa eddig. Úgyhogy abszolút formabontóak leszünk ma este, és meglátjuk, hogy a két technika hogy tudja kiegészíteni egymást, mert szerintem nagyon szépen egymás mellett tudnak fejfel mellett haladni ezek a modalitások. Húha, önismeret. Nagyjából ilyen 14-16 éves koromban elkezdett érdekelni a pszichológia, eszeveszett módon. És gimis voltam kollégista, és hogyha bejöttél volna a szobámban, akkor nem a tankönyveim voltak jellemzően a polcon, hanem a könyvtárból az összes pszichológiai könyv így felsorjázva. Úgyhogy nekem ott kezdődött a szeretete ennek az iránynak, az önismereti iránynak, akkor ezért még egész korlátozottak voltak a lehetőségek, abból a szempontból, hogy az internetben még nem volt meg ez a nagy boom. Az önismereti boom meg aztán még végképp nem volt jelen. Úgyhogy valahol ott kezdődött. Szerettem volna jobban megérteni, hogy mi történik bennem. Nem volt túl könnyű gyerekkorom, és nem voltam túl vidám tinédzsernek sem. Élveztem az életet, de hogy nagyon-nagyon hiányzott valami, főleg a biztonság, a belső biztonság, ha így visszanézek. Ezt az akkori fejemmel nem tudtam volna megfogalmazni, de iszonyatosan kerestem azt, hogy hogyan tudnám megtalálni a helyemet, és hogyan tudnám nagyobb biztonságba érezni önmagamat. És mindent befaltam, ami a környezetemben volt, eszeveszett tempóba. Úgyhogy ez valahogy így indult, nagyon-nagyon-nagyon régen, és azóta tényleg bármi az utamba kerül, ahhoz nagy szeretettel nyúlok, fordulok oda, igyekszem megtanulni, ha olyan a módszer, akkor akár el is sajátítani. Neked ez hogy kezdődött? Erről szerintem még nem is beszéltünk korábban. Annyira jó volt hallgatni, mert így vittél vissza az én saját idővonalamra. Nekem is körülbelül, hát igazából nekem a szüleim vállásánál indult ez a nagy boom, akkor voltam ilyen 13 év környékén, és már akkor értettem, vagy nem értettem, csak éreztem belül, hogy valami nagyon-nagyon nyom, és hogy úgy valahogy szerettem volna én is a saját magam működésére ránézni, mert én sokszor azt éreztem, hogy annyira zizeg az agyam, hogy le kellene kapcsolni, és nem tudtam, és csak éreztem, hogy vagy nagy, akkor még nem tudtam, hogy éber vagyok dolgokra, inkább azt vettem észre, hogy nagyon más vagyok, mint a többiek, és hogy valahol nekem sem volt feltétlen egy könnyű gyerekkorom, onnantól kezdve, hogy a vállás megtörtént, vagy az a szituáció így a családunkban, és nagyon érdekes volt, mert nekem addigra már ott volt ugye évek óta a tánc, mint a művész lelkem kifejezése, de valahol a pszichológia ott háttérben mindig nagyon érdekelt, és azt tapasztaltam, hogy én a táncon keresztül gyógyítottam magamat is, meg igazából így a tanítványaimat is, és amikor a tánc így eljött az életembe, vagy így, hát így mondhatom azt, hogy befejeztem,
akkor jött egy másik olyan fordulópont, amikor azt éreztem, hogy elkezdtem emberekkel dolgozni, kvázi mint üzleti coach, és valahol mindig azt tapasztaltam, hogy ahhoz, hogy sikereket elérj, ahhoz minden ott van, persze lépésről lépésre, de egy dolog nincsen, hogy nem mindenkinek a lelke ugyanolyan szinten áll abban a pillanatban, és akkor kezdettem még jobban érdekelni, nem csak így a saját önismeretem, hanem a mások által is, hogy hogyan tudok nekik eszközöket adni, és valamilyen szinten szerintem ez nagyon igaz, hogy amikor lecsatornázódik úgymondva, vagyis kijelented, hogy te akarsz bármilyen úton, módon magadon dolgozni, akkor egyszer csak jönnek az eszközök, én ezt úgy szoktam mondani, hogy pofáncsap az, amivel a leginkább dolgod van, és amivel a legnagyobb ellenállásban vagy. És így nagyon érdekes volt ez, és olyan jó volt téged is hallgatni, hogy igen, engem sem feltétlenül a történelem meg a matek érdekelt, hanem sokkal inkább az embereknek a működése, meg az önmagamnak a pszichológiája, hogy kvázi gyógyítani akartam magamat, amikor már nem volt elég a tánc. Na, és mi volt az első önismereti módszer, amivel te elkezdtél magadon dolgozni, emlékszel? Olyan, amit önmagamra is használtam, azt hiszem a meditáció és a légző technikák voltak. Az volt az, amihez a legkönnyebb hozzáférésem volt, akár könyvek által, vagy videók által már a későbbiekben, de könyvek által is. Ez azért megjelent már a késő tínédzser koromban. Nagyon szorongó voltam, és kellett valami, amivel le tudom magamat horgonyozni. És találtam egy meditációról szóló könyvet, és ez nagyon sokat segített abba, hogy csak egy picit visszavezessem magamat egy ilyen nyugalmasabb középpontba. Nem tudom ezt hova datálni, hogy ez mikor kezdődhetett, vagy hogy indulhatott el. De itt már szerintem túl vagyok a tini koromon, mire ez megtörténik. Addig csak igyekeztem megérteni, hogy működik a környezetem, és én hogyan működöm a környezetemhez viszonyítva. Mert ez nagy részt amúgy a nőiség kérdéséből is elindult, írtam belőle 2 szakdolgozatot, kicsit érdekelt, hogy működik ez a társadalmi konstrukció, hogy női lét. És ehhez csapódott hozzá nagyon sokszor a filozófia vagy a pszichológia. Szóval ebben a zsizsgésben, meg ebben a feszülésben, meg a stresszben, meg az elfojtásokban, amiből azért bőséggel volt bennem, ez hozta a meditáció, a légző gyakorlatok valami olyan irányba, ahol így talán elkezdtem tudni hozzányúlni a nehezebb dolgokhoz is. Azokhoz, amihez kellett már valamennyi kis stabilitás, hogy az ember meg tudja fogni, vagy tudjon róla gondolkodni. Mert annyira imádom, ahogy mesélsz, tudod miért? Mert van egy ilyen szóösszetétel, amit én annól mindig mondtam, hogy az önismereti út az nem csillámpón, és ez nem letépem a rózsákat, megszagolgatom, megyek tovább, hanem abban van nagyon durva pillanat is, amikor így tényleg önmagaddal is szembe kell nézni, és annyira jól fogalmaztál, hogy amikor a kis szorongó lelked egyszerűen utat kap, és egy pillanatot, szóval ez a, nem tudom, ez a beszélgetése lesz minden pillanata ilyen kis csillámpón is, de igyekszünk nektek átadni teljes mértékig a saját sztorinkon keresztül az utunkat, meg az, hogy nekünk mi segített, és miért lettünk, mondhatom azt, hogy módszerek szerelmesei, inkább így fogalmazok. Abszolút. Nálam amúgy az önismeret az könyvek által kezdődött, elkezdtem mindent is olvasni, tehát sok önismereti önfejlesztő könyveket, aztán nem értettem sokáig, hogy mi az önfejlesztés és az önismeret között a különbség. Mára már én azt gondolom, hogy nagyon egyszerű, persze tök jók a könyvek, nagyon sok mindent tudatszinten tudsz irányítani, befolyásolni, de igazából a legnagyobb önismeret, amikor a lelkedet, meg a tudattalan dolgokat felszínre hozod, és azzal kezdesz valamit. Na és hogy mik ezek a módszerek, amivel igazából mind a kettőt tisztíthatjuk, és olyan jó volt, hogy megemlítetted az elején, hogy még ilyen perspektívában senki nem kötötte össze, hogy családállítás és SVT. Mesélj kicsit kérlek, hogy oké, hogy én így rövidítem, hogy mi ez az SVT, hogy miről szól maga ez a módszer, és hogy te hogyan találkoztál vele? A találkozásom, meg az összekapcsolódásom az SVT-vel szerintem lassan most már egy ilyen 10 évre nyúlik vissza. Lehet, hogy egy picit több is, amikor én először ezzel a módszerrel, meg rendszerrel találkoztam. Iszonyatosan szkeptikus voltam, külső nyomásra mentem el egy SVT tanácsadóhoz, egyáltalán nem akartam ott lenni.
Küszködtem az első szakdogámnak a megírásával, rettenetesen lassan ment, a lehető legtöbb kibúvót próbáltam megkeresni magamnak, mert kicsit több volt a probléma azon kívül, mint hogy amúgy nem tudtam ezt megírni és befejezni. De azokra úgy nem volt jó érzés ránézni, hogy amúgy az életem így nagyjából így romokban, de nem baj, ezzel a problémával lettem én odatolva egy SVT tanácsadóhoz. És úgy voltam vele, hogy jó, hát most üssekő, a legrosszabb dolog, ami történhet, hogy nem történik semmi, beszélgetünk egyet egy órában. És egy tündéri idősebb nőhöz kerültem, aki nagyon-nagyon szépen és tisztelettel használta ezt a rendszert. Most már tudom ezt így mondani, hogy én is használom egy néhány éve. Szóval nagyon-nagyon szépen nyúlt hozzá. És oda mentem én azzal, hogy hát nem tudom befejezni a szakdolgozatomat, és 5 perc múlva taknyom, nyálam, összefolyt, sírtam, bőgtem a kanapén, magzatpózban, mert elkezdtünk váratlanul a családommal foglalkozni. És így ültem, hogy oké, ez egyszerre ijesztő, és valami olyan, amit nekem egyszer, ha lesz lehetőségem, időm és pénzem, akkor meg kell tanulnom. Szóval valami csodálatos élmény volt ez az 1 óra, nem tudtam, hogy mi fog velem utána történni, meg hogy ez mire lesz jó, de rettenetesen sokat adott. És aztán elkezdtem érezni, hogy mire lett jó. Elkezdett egy kicsit kinyitni engem. És aztán időről időre találkoztunk, és az életem egyik legnehezebb élethelyzetén engem részben az SVT vitt végig. Mert 3 évig voltam egy olyan kapcsolatban, aminek voltak bántalmazó hozadékai, és azután fizikailag, szellemileg és mindenféle módon nagyon a nullához konvergált az életem. És engem akkor ez a módszer megtartott a víz felett, és meg tudtam erősödni. Mindent bevetettem nyilván mellette, amit csak lehetett, és próbáltam magamat megtartani, de nagyon nagy szerepe volt benne. És aztán évekkel később úgy hozta az élet, hogy elkezdtem természetgyógyászatot tanulni, és valahogy kerestem még valamit, amivel, szóval a lélekkel akartam foglalkozni, de ezt magamnak sem vallottam be. És nem találtam azok közül, a módszerek közül, amiket így ott el lehet sajátítani, azt, amivel igazán együtt tudnék rezegni. És akkor már hónapok óta keresgettem, hogy jó, persze, nagyon-nagyon szeretem a fitoterápiát, és iszonyatosan érdekel az akupunktúra, de hogy így nekem kell még valami. És ültem az ágyon, és eszembe jutott, hogy x évvel ezelőtt az esőben, így sírva megfogadtam, hogy én ezt egyszer megtanulom. És akkor a következő hétvégén ott voltam egy tanfolyamon, és elkezdtem megtanulni ezt a technikát. Érdekes az élet, hogy hogyan dobja Igen, be a világunkba azt, amivel dolgunk van. És oké, így van. rövidítjük, hogy SVT, de aki még soha nem hallott Mm. erről, mi is a hosszabb verziója, vagy mi ez a módszer? Hivatalosan a spirituális választechnika, eredeti nevén pedig spirituális választerápia. Terápiának most már nem nevezhetjük ezt, de egyébként így nevezték el annak idején, még a 80-as évek végén, mert hogy visszanyúlik a története oda. És egy szociológus páros, férj és feleség indította el ezt a technikát az útján, akkor még csak választerápiának hívták. És majd megismerkedett vele egy Robert Detzler nevű amerikai lelkész, aki hazavitte a saját közösségébe, és aztán dolgozott rajta folyamatosan. És azt találta, hogy gyönyörűen használható arra, hogy a tudattalamban rejtőző blokkokat, amiket a rendszer programoknak hív, azokat a felszínre hozzuk, adjunk nekik szeretetet, tiszteletet, nézzük meg, hogy eddig miért voltak itt, mi az, amit szolgáltak, hogyan tudtak bennünket biztonságban tartani, megvédeni, adni nekünk bármit az életünkbe, és aztán a lehető legjobban, ahogy megengedjük el. Úgyhogy tudattalan programokat, meg blokkokat vizsgálunk, akár emberi kapcsolatokban, akár családi viszonyrendszerekben, akár az életünk bármelyik területén nagyon rugalmas technikáról, és nagyon-nagyon szerteágazó és széles tudástárú technikáról beszélünk, úgyhogy nagyon jól tudjuk különböző helyzetekbe használni. Úgyhogy ez a spirituális választerápia, választechnika, ahogyan most hívjuk, és én nagy szerelmese vagyok most már felhasználóként is, vagy hát tanácsadóként is 3 éve körülbelül. Én emlékszem az első SVT-re, amikor nálad voltam, és velem valahol ott egy nagyon nagy fordulópont volt, én addigra már nagyon sok száz pályaórányi munkám volt családállításban, korábban már jártam SVT-re is egyszer-kétszer, de mégis amikor leültem a kanapéra, és amikor elkezdtél a rendszeremen dolgozni, én nem tudom, hogy hogyan, de azt éreztem, hogy a legmélyebb dolgot is olyan
lazán tudom átadni neked, hogy figyelj, nézzünk már erre, és pont ezt éreztem, hogy olyan jó, amikor veled dolgozom, hogy követed az energiámat, hogy mire van szüksége ott a léleknek. Na most, de hogyha valaki tényleg totál elsőnek hall erről a módszerről, akkor nyugtassuk meg, hogy itt nem vuduzunk a lelkekkel. Konkrétan Nem, nincs kristálygömböm. pedig úgy néha jó lenne, nem? Én is gondoltam, hogy így Nagyon adnám. Imádnám belenézni egy picit, csak így a holnap reggelig, milyen idő lesz, mert az időkében már nem nagyon bízok meg mostanában. Szóval, hogy ilyen kis apróságokat, nem, de tényleg viccen kívül nincsen lila köd. Azzal se lenne baj, ha valaki úgy dolgozik abban, hisz nagyon szeretem úgy használni ezt a módszert, hogy akik hozzám érkeznek, biztonságban érezzék magukat, meg kényelmesen. Szerintem ez nagyon fontos. Bármilyen módszernél, bármilyen technikáról beszélünk, önismeretről, önfejlesztésről, mindegy, hogy miről, hogyha valakivel együtt dolgozol, akkor az én világomban kutyakötelességünk egy nagyon-nagyon biztos terepet tartani, meg megtartani az ülés alatt. Mert akkor fogunk tudni hatékonyan együttműködni, meg akkor fogjuk tudni segíteni, vagy támogatni, vagy mellette lenni annak az embernek, aki odaérkezik hozzánk. És rugalmas rendszer, a hitbeli kérdésekben is én rugalmasan kezelem ezt, mert lehet, hogy te azt fogod mondani, hogy Istenben hiszel, valaki az univerzumban fog, vagy a teremtő erőben, vagy Buddhában, vagy bármilyen modalitást behozhatunk, vagy bármilyen hitbeli elképzelést, én azzal szeretettel megyek, mert az lesz a te valóságod. Akkor a te valóságodon belül fogunk addig nyújtózkodni, ameddig a takaró ér. És meg fogjuk tudni találni a közös pontokat, meg a közös szavakat, ugyanazt fogjuk mondani, csak esetleg más nyelven, de ezzel semmi baj nincsen. Úgyhogy én nagyon szeretetteli technikának gondolom emiatt, mert tényleg egyveleg nagy valag, és vannak benne nyugati filozófiai, meg klasszikus keleti filozófiai elképzelések is, és megférnek egymás mellett, és nagyon szépen tudjuk használni az üléseknél. És van matematikus, fizikus vendégem, akivel abszolút csak a realitást talaján dolgozunk, de bazi hatékonyan. Oké. Mit jelent az, hogy dolgozol? Hogy dolgozol? Tehát hogyan néz ki egy ilyen, nem tudom, SVT session? Tehát bejelentkeznek, időpontot kérnek, mire számíthatnak, mi fog ott történni? Általában meg szoktuk beszélni, hogyha az, aki megkeres engem, és tudja előre, hogy milyen témával jönne, akkor meg szoktuk beszélni, hogy legalább mi az a terület, amivel együtt fogunk foglalkozni. Én elmondom, hogy mi az, amire mondjuk rá tudunk nézni, persze menjünk ezzel, vagy esetleg egy másik megközelítésből, de többnyire csak ennyit beszélünk meg elsőre, mert ez bőven elég nekünk. És aztán, hogyha megérkezik hozzám az, akivel együtt dolgozunk, akkor a legszélsőségesebb és spiribb dolog, amivel találkozik, az az ingem. De ez sem a Szentlélek, Jóisten vagy bármi egyéb mozgatja, hanem ugyanúgy, mint a kineziológiában, önkéntelen izomválasszal dolgozunk mi is. Annyi csak, hogy ez az én testemen keresztül fog csatornázódni. Ez a spirituális előtagja ennek a technikának. Mindig megbeszéljük, meg elmesélem, hogy mi ennek a technikának a története, hogy hogyan működik, mi az, amit várhatunk esetleg tőle, hogyan érezhetjük magunkat egy-egy ülés után. A felszabadultság, a belső könnyebbség, az általában, vagy ez a teresség, ez meg szokott történni, még akkor is, hogyha az ülés után van egy ilyen érzelmi kiszelepelés, vagy az embernek úgy kisírhatnék jobban magát, de ez sem mindig jellemző, nagyon változó. Hozza a vendég a témát, és körbejárjuk minden oldalról. És ahogy mondtad, nincs olyan, hogy ennyire szorosan legyünk rajta az úton, hanem igyekszem azt követni, hogy hova megy az ülés, mi az, amire szükség van, milyen minták jönnek fel a tudattalamból, az milyen más területekre van még esetleg hatással, elmegyünk oda, és megnézzük azt is. És nagyon kedves számomra ez a rendszer, mert azt érzem, hiszem, meg tudom is, hogy nem tudom ráborítani a vendégekre az asztalt, szóval nem tudom jobban megterhelni azt, aki hozzám érkezik, annál, mint amennyire nehezen érzi magát. És ez egy nagy áldása ennek a technikának, hogy nem fogok nagyobb terhet rakni. Csak leveszünk, amennyit csak tudunk, és amennyire éppen lehetőségünk van. És igyekszem mindig pozitív, jelenbeli megerősítéseket, eszközöket, technikákat, bármit adni, amivel utána az ülés után is szépen lehet vinni tovább a folyamatot. Otthon akár. Úgyhogy így. Esküszöm, kedvet kaptam, hogy esvetézünk egyet. Szóval, hogy én emlékszem az első pillanatra, amikor én megérkeztem, és csak láttam egy ilyen
jó sok papírlapot így egymás után, és csak tekergetted ott az ingákat, közben írtál, kérdeztél, mondtad, tekergetted az ingát, és én csak annyit éreztem, hogy bármi is ez, ott energia van, és tök jó volt meglátni, hogy itt nem lelkek, meg semmilyen nincsen, hanem konkrétan van egy kérdésed, és mondasz olyan dolgokat, amit honnan tudsz, hogy ez van. Szóval, hogy itt jön a csatorna, hogy te megkapod azt a belső énünktől Igen. információt. Mesélsz erről egy kicsit bővebben? Igen, a sok papír paksamétát ingatábláknak hívja a mi kis módszerünk, és van belőle azért elég sok, 32 plusz-minusz néhány. Félkörívbe vagy körívbe kiterített formákról van szó, ezért ilyen a formája, mert így mozog az inga nagyon kényelmesen, és találjuk meg a válaszokat, ezeken számok, kifejezések, szavak találhatóak, és nagyon sokat asszociálunk pont emiatt, mert a megtalált szavakat az beépítjük a történetbe, kibontjuk őket, gondolkodunk együtt róla, ha kell, finomítjuk, ha kell, egy kicsit áthúzzuk, szóval nagyon-nagyon jó kis beszélgetős módszer ez. Mélyre tudunk menni, ha arról van szó, meg van rá igény, meg van rá lehetőség. És hogy hogyan történik maga a munka, az SVT-ben a felső énünkkel, felettes énünkkel, vagy felsőbb énünkkel, ugyanúgy, ahogy a pszichológiai használ terminust, ami rálát a tudatos meg a tudattalan működésére. Szóval ezzel az érészünkkel kapcsolódunk össze, és vele végezzük a munkát az ülés alatt. Ez nagyon áldásos, azért, mert az ego egy picikét visszább szorul. Szóval ha félelemből, fájdalomból, vagy bármi hasonlóból nem néznénk rá egy válaszra, vagy nem tudnánk tudatosan behívni a kérdésre a választ, vagy az irányt, amerre gondolkodnunk kell, akkor a felső énünk megteszi azt a feladatot szeretettel, hogy átlépi ott az egót, és hozza nekünk a tiszta választ a tudattalamból. Esküszöm, olyan annyira jó energiával beszélsz róla, és annyira egyszerűen adod át, hogy pontosan ez volt a célom ezzel, hogy én saját tapasztalatot tudtam elmondani. Nem értettem, hogy működik, engem nem is érdekelt, hogy működik, de azt tudtam, hogy működik. Nyilván azért sem érdekelt, értsétek jól, mert tudtam, hogy az egómnak van szüksége megint a válaszokra, pedig ott mindent megkaptam, és nagyon szeretem, hogy nem kell egy specifikus témát kiválasztani, hanem tényleg mész az energiával, és azért több érett területre tudsz egy ilyen session alatt ránézni. Oké, és mit jelent neked energiával dolgozni? Ha most megkérdeztél volna erről 3 évvel ezelőtt, tök mást mondok, mint most. Nagyon izgalmas, mert nem nincsen kétfajta ülés nekem se. Még akkor se, hogyha valaki ugyanazzal a témával keresne meg reggel, meg délután. Mert ott vagyunk egy térbe, és majd ezzel kapcsolatban akarlak is kérdezni a családállítással, hogy nem mindegy, hogy kivel vagy ott abban a térben. Hogy tudtok együtt dolgozni. Szoktam a vendégeknek is mondani, hogy nem baj, ha nem működik nekünk, meg nem baj, ha nem ez az ő technikája. Ad neki egy esélyt, én iszonyatosan boldog vagyok. Na, lehet, hogy nem fogunk tudni együtt mókolni, lehet, hogy nem mi vagyunk egymás emberei. De azért többnyire szépen tudunk haladni a vendégekkel, ez ritka, hogyha úgy alakul valami miatt, hogy mégsem egymás szájíze vagyunk. Energiával dolgozni. Néha fárasztó szerintem, de egyébként iszonyatosan feltöltő. Szóval egy ülés után tudom azt érezni néha, hogy kimerült vagyok, de ez inkább a fókuszált figyelemnek köszönhető. Szóval, ha valaki bejön az ajtón, onnantól kezdve nekem nincsen más a térbe, csak ő. Ez lehet, hogy alkatilag is adott, de a technika is segíti, hogy a fókusz az tűpontosan csak azon van rajta, aki ott van bent. Az én történeteim, az én életem annyira köszönnek be, amennyire az adhat a másiknak. De néha kísérik testérzetek. Ebben szerintem hasonlóak vagyunk egy kicsit a családállításhoz. Szóval néha kísérik az ülés testérzetek. Ez nem kötelező, nem jó vagy nem rossz. Ha megjelenik, akkor mutat esetleg valamit, vagy mondjuk semmit, de azt legtöbbször igen, hogy ott vagy valamit elengedtünk, vagy valamit még meg kell nézegetni. Szóval nagyon érdekes ez szerintem mind a két ponton más. Nekem is más megélni ezt, hogy energiával dolgozunk, meg annak is, aki hozzám érkezik. Más a tapasztalás legtöbbször. Az biztos, hogy rajtad azért masszívabban fut, és amit csatornázol felénk, az meg én a saját tapasztalatomban, amit én eddig általad tapasztaltam erre a módszerről, lágy volt, és annyira szeretem, hogy adsz feladatokat, amikor szükség van, akár tudatszinten valamit beleerősíteni, mondjuk egy mantrát, vagy egy olyan mantrát, ami igazából én úgy szoktam, hogy oldó mantra, hogy
tényleg, amiket így leírogattattál velem, és így nem is értettem, hogy minek kell leírni, miért nem elég mondani, és hogy mennyire más, amikor leírtam, és írtam, és 21 napig keresztül, és azt is megkérdezted, hogy hány napon keresztül a felső bénem, hogy mire van szüksége neki, és annyira durva volt, meg emlékszem egy pillanatra a levendulaolajra, és akkor mondtad, hogy én nem is tudom, de most vettem a levendulás gyertyát, mielőtt jöttél, és ugye a rendszer meg a pont ezt adta nekem, hogy levendulát szaglásszak, és akkor mondtam, hogy aznap reggel mielőtt mentem hozzád, bementem oda a West Endbe, és akkor ott voltak ilyen levendulás izék, és így annyi, úristen, mennyire szeretem a tihanyi levendula, meg minden, és akkor mondtad, hogy ott a session közepén, hogy amúgy most neked nagyon jó lenne a levendula, és annyira szeretem ezt a kombót, ahogy dolgozol, hogy nem, hogy tényleg akár a természet gyógyászatból is hozol be dolgokat, tehát, hogy így nagyon egy ilyen komplex rendszert érzek körülötted. Nagyon szeretem a különböző technikákat, szóval akár mondjuk gyógynövényekről van szó. Nyilván ez az én életemben, szóval én használom. Illatokat mondok esetleg a vendégeknek, de hogy bármi, ami nekem egyszer segített, és érdekelt, és elmentem felé, azt ugyanúgy odaadom bárkinek, aki hozzám érkezik. Ha valaki nagyon szorong, és tudom, hogy ha most ki fog menni, akkor lehet, hogy fog egy picit könnyülni a lelke, legjobb esetben egy nagyon kicsit könnyül, vagy akár nagyon, de mi van, hogyha amúgy ugyanúgy behúzódik egy spirálba, akkor szeretek adni légzőgyakorlatokat, vagy meditációkat, vagy vezetek mindfulness meditációt, hogyha az van, linkelek YouTube-ról, Spotify-ról, bárhonnan, szóval, hogy igyekszem mindig azt a csomagot adni, ami ahhoz a területhez, ahhoz az üléshez, bármihez egy kicsit segít tovább menni, hogy legyen mihez nyúlni, mert hát nem vagyunk minden pillanatban együtt, úgyhogy valami legyen, akkor is munícióba, ha esetleg két ülés között vagyunk. Oké, és milyen témákkal szoktak téged megkeresni a vendégei? Tehát ha most hallgatják, és azt mondják, úgy tök jól érzem, igen, akár már próbáltak családállítást, vagy akár semmilyen módszert nem próbáltak, de azt érzik, hogy hív ez a módszer, milyen témán lehet dolgozni a Svétével? Amikor valaki azt érzi, hogy így nagyon meg van rekedve az életébe, és nincs meg, hogy még az irány sincs meg, azt sem érzem, hogy mi lehet a baj, de azt érzem, hogy nem vagyok, érzem már, hogy nem vagyok a helyemen, és nagyon-nagyon szűk a tér, és nagyon szoros a létezés, nagyon feszít minden, akkor örülök, hogyha ebben a pillanatban bepottyan hozzám valaki. Ezzel nagyon szépen tudunk dolgozni. Egyrészt lazítani a nézőpontokat, másrészt meghozni a nézőpontokat, meg a lehetőségeknek az észrevételét, a látszatát, egyáltalán az intuíciót erősíteni. Ilyenkor nagyon sok felé indulunk el. Vagy választási helyzetekben. Ilyenkor nem azt fogjuk megmondani, mert nem is tudom, bárcsak tudnám, hogy melyik irányba jó menni, hanem a belső hangon fogunk megint meg az önszereteten dolgozni. Nagyon sokat dolgozok olyan nőkkel együtt, akik a saját nőiségükhöz akár nehezen kapcsolódnak. És ez jöhet párkapcsolati oldalról is, de jöhet úgy is, hogy nincsenek kapcsolatban, hanem csak a saját nőiségük, vagy akár a szexualitásuk megéléséhez kerülnének közelebb. Ez is egy gyönyörű téma, amiben lehet menni. De párkapcsolati kérdésekben, vagy családi nehézségekben, emberi kapcsolatokban nagyon-nagyon jól funkcionál ez a módszer, és tök szépeket tudunk harmonizálni emberi kapcsolatokon, meglazítani. Úgyhogy számtalan módon, ha valaki bármilyen nehézséggel küzd, nem tudja magában elfogadni egyes tulajdonságait, készségeit vagy képességeit, akkor azon is szépen dolgozunk. Szóval minden, ami egy picit az önszeretetet, a belső biztonságot növeli, akármilyen témáról van szó, abban nagyon-nagyon jó az SVT. Hű, ez nagyon kerek volt elejétől a végéig maga a módszerről, és tényleg annyira árad belőled így a módszer iránti szeretet, meg elköteleződés, és én nagyon szeretem azt, hogy nem így vagyunk, hanem hogy azért látunk körülötte dolgokat. Na, Tök fontos. emlékszem a pillanatra, amikor ott voltam SVT-zni veled, és mondtam, hogy akkor még én ugye a képzőcsoportban családállítást tanultam, és mondtad, hogy lehet, hogy nem véletlen jöttél te az életembe, valószínűleg mi még fogunk együtt dolgozni, csak akkor én a másik oldalon fogok ülni, és én emlékszem a pillanatra, utána majd hónapokkal később, és amikor mondtad, hogy jól lenne ránézni valamire, és ugye mesélj már arról, hogy mi volt neked így a családállításról sztorid, hogy mennyire voltál szkeptikus akár a módszerrel kapcsolatban, vagy hogyan érkezett ez az egész?
Képzeld, amúgy szkeptikus nem voltam, iszonyatosan nagyszerű technikának találom, tök sokat olvastam róla, meg ismerősi körömben is volt, aki többször is volt családállításon, és így láttam, hogy tényleg sokat tud segíteni, sokat tud lazítani dolgokon, nagyon szépen lehet haladni vele. És én nagyon féltem ettől. Én most kimondom őszintén, beszartam a családállítástól. És éreztem azt évek óta, hogy igen, nekem nagyon el kellene menni egy családállításra, de az a téma, amivel én igazán mentem volna, azt éreztem, hogy így azt nem bírom még el. És szerintem mindenkinek van ilyen életterülete, hogy kell rá idő, hogy az ember megerősödjön hozzá egy picit. És akkor én is annyira beszorultam a saját valóságomba ezen a területen, hogy egy életem, egy halálom, menjünk és próbáljuk meg. Plusz én személyesen voltam nálad családállításon, egyénibe, nem csoport folyamatban voltam. Ezt úgy éreztem, hogy szívesebben vinném egy ilyen kisebb, intimebb térbe be, és nagyon kíváncsi voltam, hogy működik. Ugye iszonyatosan szépen tartottad meg nekem a teret, mindenki jöhetett, minden feljöhetett, ítélet nélkül, és nekem az nagyon sokat adott, hogy mi előtte már találkoztunk, és beszéltünk egymással, és azt éreztem, hogy meg tudok benned bízni, hogy nagyon-nagyon jó szakember vagy, hogy biztos teret fogsz tartani, és hogy én abba beleengedhetem magam. Mert nem, a saját életemben nem egy kicsi történettel mentem oda hozzád, hanem vittem az én családi nehezemet, ami 20 éve tartogatott és őrizgetett nehéz. És azért annak teret tartani, szóval én nagyon köszönöm még egyszer, mert iszonyatosan csodálatos volt. És jól fel is kavarta az energiákat. Aludtam utána 2,5-3 órát, azt hiszem, amikor elbúcsúztunk. Szóval nagyon nagyszerű volt. Igen, a családállításnak van egy ilyen jó kis tulajdonsága, hogy valahol utána a lelkünk egyrészt könnyedebben megy haza, de sokszor azért felkavaró is, ami ott történik, viszont én azt gondolom, hogy minden azon múlik, hogy tényleg magunkba bízunk, hogy ha már eljön az a szint, hogy én erre rá akarok nézni, és tényleg egy jó szakember találsz, aki meg tudja tartani a teret, és nem sérülsz bele, mert a családállítás nem az a módszer, ahol igazából bele kéne menni a traumába, hanem a trauma pont széléig megyünk el, és ott, ami akkor nem volt kireagálva, amikor ez történt, most már ennyi idő távlatából, ennyi önmunka távlatából, akár egy csoportérben, akár 1-1-ben, egyéniben, ott a lehetőség már egy másik módon kireagálni, és úgy a lelkünknek egy olyan részével dolgozni, és én innen is nagyon hálás vagyok, mert tényleg azért egy nem kis sztorit hoztál, meg nem is szeretem így sztorizni, hanem tényleg minden rendszernek van egy súlypontja, ahol valami történik, ami a másik életében egy olyan fordulópont, és amikor valaki eljut arra ennyi önismereti módszer után, hogy ránézzen és fordulópont legyen, mert már az erőt tudja elvinni, nem a fájdalmat belőle. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon különleges pillanat volt, és én innen is nagyon hálás vagyok, és nagyon köszönöm a bizalmadat, és én ezért is szeretem a módszert, mert pont erről beszélgettünk, mielőtt elindult a felvétel, hogy mennyire jól látni a térben magát, azt, amit lehet, hogy már te dolgoztál, akár az SVT módszerével a térben kirajzolódva, úgy, hogy már biztonságban van a lelked, és én szeretem, van egy ilyen szlogenem is, hogy ahol a lelkünk biztonságban van, én tényleg ezt érzem, hogyha egy jó családállító csoportba vagy egy jó terapeutával, értsétek ő ezt a szót, akkor, mert ugye semmit nem lehet terápiának mondani, ami amúgy az, szóval, hogy egyikünk se terapeuta, viszont mind a ketten módszerek szerelmesei vagyunk, és használói, nem csak felhasználó szinten, hanem akár tértartó szinten is. Szóval, hogy nagyon különleges maga az egész, és még nem találkoztál családállítással, akkor igazából nagyon hasonló rendszerekben dolgozunk, mint az SVT, csak kicsit azért más, mert a transzgenerációs traumákat is tudjuk oldani vele, és most már azt mondom, hogy 7-8 generációlag visszamenőleg is képes egy-egy sztori ismétlődni, ami amúgy nagyon fura volt nekem is első pillanatban, hogy hogyan, és hogy én, ha nem is ismertem az ükapámat, akkor hogyan juthat el hozzám az ő fájdalma, de az a helyzet, hogy sejtszinten nem csak azt kapjuk meg, hogy milyen színű a hajunk, milyen az alakunk, hanem örököljük az érzelmi tartományt is, ami ott mindent leragadt, és hogy van egy jó hírem, meg egy rossz is, hogy nem csak az, ami jó, hanem azt is, ami nem lett kiragálva. Nagyon szeretem ezt a mondatot, hogy minden olyan helyzet, ahol nem volt lehetőséget kireagálni dolgokat,
egyszerűen nem volt lehetőséged felszabadítani magadat, abból trauma lesz. Viszont, hogyha vissza tudunk menni a széléig, és én azért szeretem amúgy a csoportos terápiákat is, megmondom őszintén, mert valaki helyettem az én rendszerembe végzi el a nagyobb melót, és én már abba a könnyebb állapotba tudok belemenni, viszont kívülről a teret figyelve rá tudok jönni, hogy hogy már ott van bennem a lelki erő arra, hogy én ezt végigcsináljam. Az egyéniben azért kicsit másabb, mert ott az egész folyamatot együtt visszük, 1-1, tehát ketten vagyunk ott, viszont nagyon szeretem látni, hogy tényleg ahogy megérkezik egy embernek a történetéhez az, hogy oké, itt a családállítás módszere, ott megjön az erő is arra, hogy a változás létrejöjjön. Nagyon jó volt így visszaemlékezni a tiédre is, mert maga egy másik terep is volt, mert veled dolgozni azt is jelentette számomra, hogy egy olyan ember jön családállításra, egy olyan rendszer, aki már az is sok mindent tisztogatott magán, és valahol tudjátok, amikor egy hagyma így nyílik lefele, és az a központ, ami ott az a nagyon-nagyon erős rész, na azzal dolgozni, én azt gondolom, hogy az egy különleges helyzet és szituáció volt, szóval én is innen nagyon hálás vagyok ezért az egészért. Azon gondolkodtam egyébként, amikor nálad voltam családállításon utána, hogy azért ez nem a félősek sportja, hanem a bátraké. Szóval nincs hová elbújnod. Ott feketén-fehéren ott van minden a térben. És ott van a súlya, meg ott van a helyzet, akkor is, ha egyedül vagy, akkor is a csapatban vagy, hogy ehhez azért kell kurázsi. És nekem iszonyatosan sokat segített az erőd, amivel ott álltál. Szóval nekem ahhoz a történethez én az édesapámnak a halálát vittem, nagyon korán történt, és nagyon váratlanul, és nagyon hirtelen, kicsi voltam, 8-9 éves, és oda visszamenni, azért nekem nem volt semmi. Szóval sok bátorságot, meg sok mindent gyűjtöttem össze, mire ide elértem, ahogy mondtad, a hagymahéjak. És végül is csak ez az origója nagyon sok mindennek. És hogy azzal az erővel, meg azzal a biztonsággal, amivel ott engem tartottál, tényleg úgy voltam, amikor végeztünk, és eltelt 1-2 nap, hogy hát még a saját vállamat is megveregettem, hogy na, hát azért ez végül is egy tökös dolog volt, hogy ezzel így foglalkoztunk, és ilyen formába mentem, és az az igazság, hogy azt már évekkel ezelőtt eldöntöttem, hogy ha elérek ide, erre a pontra, hogy ezzel foglalkozzak, és erre ránézek, úgy, hogy belemenjek mélyen, akkor ez lesz az az eszköz, vagy az a technika, csak az emberem nem jött meg hozzá. Úgyhogy megjöttél, és ezt nagyon köszönöm. De hogy te mit gondolsz erről, hogy mennyire kell ehhez így tényleg bátorság, vagy erő, amit én mögé tettem, vagy lehet, hogy ez csak az én történetem miatt érzem ennyire súlyosnak, de én tényleg azt gondoltam, hogy nincs hova menekülni, szóval ez azért kell beleállás. Aki által én amúgy megismerkedtem maga a családállítás módszerével, én tőle hallottam először ezt a mondatot, és én az összes csoportomon, vagy az összes egyéni terápián elmondom, hogy igen, ez a bátrak sportja. Tudjátok miért? Mert az van, hogy ott az igazság derül ki. És mindegy, hogy mit nyomott a rendszer, a családi rendszer, az emberek szeretetből, mit nyomtak a szőnyeg alá, ha te lelked készen áll arra, hogy felfedődjön akár egy titok is, mert ott van benned az alázat, hogy tudod majd kezelni, nem rontasz rá a szüleidre, nagyszüleidre, hogy miért nem mondtátok el, hanem megérted, hogy minden valami célt szolgált, és lehet, hogy ezt nagyon igaz ez az ok-okozat, hogy sokszor a múltban van egy ok, aminek te elszenveded az okozat részét, de hogy igazából, ha azt nézed meg, hogy neked már erőd van arra, bátorságod, szabadságod, hogy ezt meg tud változtatni, le tud tenni, akkor már ez egy nagyon más fordulópont. Én a saját sztorimra emlékszem, hogy nem közvetlen velem történt maga a trauma, viszont részese voltam, mivel egy hozzám nagyon közel álló személlyel történt meg. És én úgy találkoztam a családállításra, hogy egyszerűen éreztem, hogy kell egy külsős módszer, mert nem tudok túljutni azon a sztorin. Egy haláleset volt, és mondtam, hogy ez nem lehet, és már nem értettem, hogy mi zajlik bennem, jött a kép vissza, szóval, hogy annyira durván kezdett a pszichém egyszerűen így zárni egy kis karitkába engem, hogy azt mondtam, hogy jó, nekem kell egy módszer. Én is egy egyéni terápián voltam először, amikor a családelító és én voltam, és én akkor azt éreztem, mint tudjátok, van ez a játék gömb, amin így a hópelyhek így össze-vissza
Na hát körülbelül én azt sem tudtam, hogy milyen világ, és hogy minden, amit addig gondoltam a világról, az semmivé vált. Minden, amit gondoltam addig, és így azt éreztem, hogy de valahol a lelkemnek ez igaz. Hogy valahol ő mindig érezte, hogy van ott valami, és valahogy úgy összeállt az egész rendszer. Hogyha megnézed, vagy belenézünk az egészbe, akkor nagyon egyszerű, hogy minden mögött vannak a szülei, a nagyszülei, a dédszülei, az ükszülei, és néha egy-egy szakítás ára, akár a múltban, a te életednek az ára, úgy mondva. Tehát, hogy ha ott az nem történik meg ez a szakítás, akkor lehet, hogy a nagypapád nem kerül össze a nagymamáddal, akkor nem születik meg az anyukád, és akkor például te sem jössz létre. És hogyha megnézed így, akkor én ezért szeretem ezt a rendszert, mert egyrészt a racionális elmének is nagyon szépen ad magyarázatot, hogy mi, miért és hogy történik, és közben pedig van egy olyan oldala is, amivel igazából ez a tértartás, ez olyan cuki vagy, hogy ezt így említetted, mert valahol nekem ez mindig, ha így belegondolok, mindig könnyed volt. Azért, mert így éreztem, hogy ha már megnyílik a lélek annyira, hogy lehessen dolgozni ezzel, akkor nekem csupán egyetlen egy dolog van ott, feltétel nélkül ott lenni mellette, és egyszerűen hagyni, hogy az ő saját tempójában menjünk. Ha egy állítás másfél óra, akkor másfél óra. Ha egy állítás fél óra, akkor fél óra. Ha 2 óra, 2 óra. És hogyha ennyit lépünk abba a rendszerbe, vagy egy hatalmasat ugrunk, annak a személynek, aki elhozta azt a témát, és változásra vágyik, és könnyebbségre, annak az ennyi ugyanakkora, mint másnak az ekkora lépés, mert én mindig azt figyelem, hogy az a téma kapcsán, amivel ő dolgozni akar, és amiből a lelke besokált, és szokták kérdezni, milyen témával lehet családelításra jönni. Hát például nem működik az életem, nem találom a helyemet, folyamatosan ugyanaz a párkapcsolati minta jön, ugyanolyan vagyok, mint az anyám, pedig mindent megtettem, hogy nem, ugyanolyan vagyok, mint az apám, pedig mindent megtettem, hogy nem. Ne legyek olyan, akár egy haláleset, amin nem tudsz túlélni. Lehet, hogy nem is közvetlen a te környezetedben történt, de mondjuk egy nagyon közeli barátnődnek a párja ment el, és egyszerűen ez rád olyan hatással van, és én ezt a saját sztorim nem értettem, hát nem is család miért. Aztán rájöttem, amikor elkezdtem a hagymahéjakat bontani, hogy igen, csak a lelkem megtalált valamit, ami az én rendszeremben is ott van, és ezért nagyon-nagyon igaz az, hogy mindenki, aki oda gyűlik, vagy aki akár hozzám kapcsolódik, azzal a témával, amivel éppen aktuálisan dolgozunk, az valahol hátul a rendszeremben megvan. Lehet, hogy nem hat rám, és ezért tudok kicsit egy ilyen kívülálló személyként ránézni erre az egészre, viszont valamikor nagyon durván hat rám, és most még pont abban a kategóriában vagyok, hogy azokon a témákon, amin én éveket dolgoztam, tehát nekem most már a családállítás közel 5 éve az életem része, több 100 órányi pályamunkám van önmagamon, és több 100 családállításon vettem részt, mondhatom azt, hogy 100 fölötti szám, ahol én is ott voltam, mint képviselő, vagy mint állító, mint témahozó, és sokszor így megijednek, hogy úristen, mi fog ott történni, nincsen lelkekkel, nem vuduzunk, semmi nem történik. Egyszerűen az a morfogenetikus családi mező, vagy úgy szoktam megfogalmazni a vendégeimnek is, hogy képzelj el, mint hogyha lenne egy Winchester, ahol tele van információval, és azt odadnád, és ott letöltődik az az információ, ami számodra most a legnagyobb szükség arra, hogy te már szabadabban, könnyedebben, másképp menjél az életedben tovább, hogy ne cipeld a zsákodban, az életnek a zsákjában azokat, ami nem is a te feladatod. És annyira durván jön ez a mondat, és valahol most kezdem el kapizsgálni, hogy miről is szólhat, inkább így fogalmazok, hogy ami nem a sajátod, azt nem tudod megváltoztatni. És én ezt nagyon sokáig nem értettem, hogy ilyenkor van az, hogy próbálod előbből tolni az életedet, próbálod a sémáidat, mintáidat pucolni, takarítani, és mégis visszatér, mert azzal nem foglalkozol, ami a sajátod. És sokszor a lélek képes arra, hogy szeretetből átvesz bármelyik családtagunktól bármilyen nehézséget, szarságot, mert azt mondjuk, hogy én annyira szeretlek, hogy inkább én beáldozom az életemet, csak hogy neked ne legyen rossz. És akkor szokták kérdezni tőlem, hogy oké, de ez hol van tudatszinten? Hát az van, hogy nagyon igaz az a mondás, hogy mindent, ami a tudattalamban maradt, tehát amit nem hozol fel tudatszintre, az sorsnak fogod hívni és tekinteni. És hogyha megnézed, akkor ez tényleg erről szól, hogy tudattalan blokkoldó módszer, ez is, transzgenerációs folyamatokat is oldunk, meg nagyon szeretem azt a példát is elmondani, hogy lehet, hogy csak nem a te szemüvegeden keresztül, nem a te valóságod szemüvegén keresztül nézed a világot, és annyira tudok kapcsolódni a te nőiséged témához, hogy a nőiség, nőiesség, olyan szép a magyar nyelv, hogy tényleg, hogy mennyire érdekelt, hogy
nem feltétlen fizikai szinten, hanem hogy energiában az mit jelent, hogyha van egy nagyon sérült női rendszer mögötted, akkor bazi nehéz a világban bátor nőként bemenni, tényleg használni a női teremtőerődet, használni akár a nőiességedet, mert lehet, hogy a múltban történtek olyan dolgok a női rendszered bizonyos tagjával, gondolok itt akár erőszakra, és nem feltétlenül kellett, hogy nemi erőszak legyen, hanem bármi, amikor azt mondod, hogy inkább akkor nem, és akkor nyilván, hogyha, és ezt is szeretem nagyon a családáltásban, hogy mi sem fogalmazzuk meg, hogy mindegy, hogy milyen vallásod van, és olyan érdekes, hogy te is mondtad, hogy így egy lelkészhez vitték el a módszert, hogy Bert Hellinger, aki igazából évek, több mint 20 évet papként dolgozott, vagy papként tevékenykedett, és amikor elment az Uluk törzséhez, és ott megtapasztalta, hogy ez a törzs hogyan reagálja ki az aznapi dolgokat, és én annyira szeretem ezt így csak úgy elképzelni is, hogy honnan indult ez az egész, és tényleg Hellinger is és a társa is annyi sok minden módszert, filozófiát, pszichoanalízist, mindent is tanult, és figyelte, hogy hogyan működnek a családi generációs sztorik, hogyan öröklődik, és én a saját sztorimból is rájöttem, hogy igazából nem értettem, hogy a párkapcsolataim miért olyanok, amilyen, és akkor utána, amikor egy kicsit ránéztem a mögöttem lévő női ősökre, akkor megértettem, hogy hát viszek egy nagyon erős mintát, amivel én már szeretnék kicsit szabadabban túl lenni rajta, és nem is túl lenni, hanem visszaadni oda, ahol ez történt, hogy már az én életemre ne legyen hatással. Viszont én azt tapasztalom, hogy igen, ez nagyon könnyű itt tudatszinten, hát visszaadom ennyit, csak van egy lelkiismereti kötés, amit én 3 éve nem értettem, majd amikor elment a nagyapám, elpihent, akkor így megértettem, hogy bár itt tudod, hogy mit kéne tenned, de a lelkiismereti kapocs, az a szeretet, az a fajta olyan kötelék, amit tényleg túlmutat nagyon sok szinten, az nagyon sok szempontból annyira erős, hogy tényleg akár irracionális dolgokat is képes vagy ez miatt elviselni, megtenni. És itt gondolok arra, hogy például ez nagyon igaz, hogy ha bármi baja van a gyereknek, akkor gyógyítsd a szülőt, mert hogy általában a gyerekek szokták ezt leginkább megcsinálni, hogy bármit is, de a szülő helyet úgymond inkább én viszem, mint hogy a szüleimnek bármi baja legyen. És ez nagyon érdekes így megtapasztalni is amúgy a rendszerben. Szóval igen, a bátrabb sportja, csak én mindig azt szoktam megkérdezni így a kliens körömbe is, hogy tehát, hogyha megnézed, mi a legnagyobb bátorság, hogy mihez kell több bátorság? Benne maradni egy sémában, és vinni tovább, és továbbadni a gyerekeidnek is akár, vagy boldogtalanul leélni ez miatt az életedet, vagy tényleg, ha a saját sztorimat, akkor X vállalkozás, és X dolgot bedönteni, és azt mondani, hogy így tudok hűséges lenni a rendszerhez, vagy az a bátorság, hogy ránézek, és elhiszem, hogy egy nagyobb rendű erő, a Jóisten ki minek hívja, ebbe most nem megyek bele, már nekem erőt, tudatosságot, bátorságot, alázatot, türelmet adott arra, hogy én ebből már kijöjjek, és meg tudjak változtatni dolgokat, és nem úgy, hogy hátat fordítok a rendszernek, és azt mondom, hogy kirekeztem, mert minden, ami kirekesztődik, tett, következmény, bármi, az amúgy visszajön az életünkbe, és én ezt a saját sztorimból is éreztem nagyon, hogy nem kirekeszteni kell, hanem szembenézni vele, és ami a tiéd, azt vinni tovább, és az ő ereikre, akár a női őseimnek az erejére visszatekinteni, és nem a fájdalmat cipelni, hanem azt az erőt, amiből amúgy jött egy jó dolog is, az, hogy például az élet tovább érkezett hozzám is. Abszolút. Végig bólogattam folyamatosan, amíg beszéltél. Annyira jó volt hallgatni. Nagyon szép ez a rendszer, családállítás, meg a módszer, mert hatalmas tisztelet van benne. Tisztelet minden jelenlévő iránt, a családtagok iránt, önmagad iránt. Nagyon sokat lehet belőle szerintem ebből a szempontból is tanulni, hogy magaddal hogy tudsz tiszteletteljesebb lenni. És itt így, nekem talán ez volt az egyik legerősebb kapocs először az SVT, meg a családállítás között, ez a tisztelet, amit nagyon szeretek én is, akár tudatosan, akár csak mint egy ilyen plusz hozadéka az SVT-nek behozni a vendégek számára, hogy igenis tessék tisztelettel fordulni. Nem kell szeretettel elsőre.
mert valami, ami neked nagyon nehéz, évek óta nehéz volt, cipeled magadon, nagyon-nagyon-nagyon nehéz helyzetekbe, szituációba, bármibe kerültél általa, nem fogom azt kérni tőled, és te se kérheted azt magadtól, hogy most akkor csettintésre figyelj, szeretettel fordulj a problémát felé. De az első lépés, amit megtehetünk, és a legtöbb szerint, amit először tehetünk, az, hogy tisztelettel fordulunk a nehéz felé. A nehéz családi örökségek, a generációs minták, a saját sémáink, tulajdonságaink, készségeink, képességeink, bármi, amit azt gondoljuk, és azt érezzük, hogy meghaladtuk, és már nem szolgálnak bennünket, és szeretnénk elengedni, az első lépés talán mindig a tisztelet. Nézzük meg, valamit köszönhetünk neki, valamit megtanultunk általa, valamitől megvédett bennünket, legtöbbször ezek védelmi mechanizmusok, még ha már meg is haladtuk őket, és már nem a mi szemüvegünkön keresztül mutatják a valóságot, hanem valaki másin keresztül, egyszer az valakinek az életét megmentette valamilyen szempontból. És hogyha itt jöhet egy tiszteletbe, és ehhez kell szerintem az a megértés, amiben nagyon-nagyon jó a családterápia, és hogy meglátod a családállítás is, bocsánat, meglátod a térben azokat a szereplőket, akik vitték azt a nehezet, amit te is viszel. Igen, meg hogyha belegondolsz, az, hogy lehet, hogy abban a pillanatban lehet, hogy te se tudtad volna ezt másképp tenni, és hogy valójában Pontosan. a tisztelet itt az egész családi rendszerben arról szól, hogy elfogadom, hogy ők úgy adták, és a legnagyobb és legjobb tudásuk szerint, ha ez nem is úgy sült ki, ahogy nekünk már utódként a legtökéletesebb verziója lenne, viszont az, hogy, és én is nagyon szeretem, mert vannak olyan helyzetek, amivel először szeretetből nem tudsz ránézni, csak első oda tudsz fordulni, és látni tudod az igazat, ami ott akkor megtörtént, viszont én azt tapasztalom így a vendégkörömbe is, meg magamon is, hogy ami felé nem tudtam először szeretettel oda fordulni, az adta a legnagyobb oldódást, mert ott tanultam a legnagyobb Abszolút. alázatot, és a legnagyobb emberséget, hogy ő is ember volt, hibával, mindennel együtt, valahol ő is valakinek, és annyira igaz, hogy sokszor egy áldozat, tehát hogy mindig egy áldozat mindig valakinek az áldozata. És ez annyira igaz. És mi lenne, hogyha te lennél az első, aki már nem az áldozat szerepet viszed tovább, hanem azt mondod, hogy ha én képes voltam meggyógyulni ebből, elfogadni, és szeretetből tovább menni, és vinni azokat az értékeket, ami építi az életemet, és a batyumból kiszedni azt, amit már rég le van járva, és nem is kell tovább vinned, na ehhez kell amúgy szerintem először a tisztelet, hogy tisztelem, hogy bármi is történt az életet, továbbadták, csak ugye volt a 2000-es évek körül egy fordulópont, ahol paradigmaváltás volt az emberek fejében, hogy oké, hogy az életet továbbadom, oké, hogy mindent megadok, csak nem ment tovább az élet öröme, az élet szeretete, az élet tisztelete, saját magunk szeretete, tisztelete, és valahol most ebből jövünk kifele, hogy igazából oké, hogy ott van ez a paradigmaváltás, de hogyan kell az életet továbbadni, az élet szeretetét, könnyebbségét, áradását, és ezt nagyon szépen megfogalmaztad, hogy igen, ez a módszer nem mindig arról szól, hogy jaj, happy DJ bármi, hanem ez arról szól, hogy szembenézni az igazsággal, és hogy valahol ott tényleg megtanulni, nem is megtanulni, megérezni azt, hogy mit jelent alázattal és tisztelettel fejet hajtani egy rendszer előtt. Mert sokszor ez a kulcs, hogy bármi is történt, én lépek tovább az életembe, de köszönöm, hogy az életet továbbadtatok a nehézségek árán is. Mert hogy szerintem sokszor bele se tudunk képzelni, hogy mi történt mögöttünk, akár a háborús időszakokban nem akkor szültek a nők, amikor minden megvolt, ház, autó, minden, hanem ők nekik volt egy program, hogy az életet akkor is továbbadom, hogyha dúl és hull a háború, és hogy most már ránézni egy kicsit, akkor fizikailag dúlt fújt a háború, most meg így kb. A technológiai, nem tudom, forradalom van. Nyilván nagyon más, viszont ők sem értenék meg, amin keresztül mi most megyünk, viszont nekünk meg van lehetőségünk egyszerűen ránézni tiszteletből. És ezt szeretem nagyon, hogy egyszerűen csak ennyit kell, hogy ha már nyom valami és téma, és érzed, hogy hív, akkor is tényleg így a bátrak sportjára, hogy én tényleg sokszor kérdeztem meg családállításra magamtól, hogy szerintem a legnagyobb bátorság ott van, hogy egyszerűen megyek és megnézem, hogy mit tudok tenni önmagamért, és valahol a családállítás, például a csoportok is azt is segítik, szerintem én ezt tapasztaltam magamon is, hogy sokkal nagyobb megértésem van a világ felé, hogy
nem azt mondom, hogy bárki csinálhat bármit, és jaj, that's fine, hanem inkább az, hogy oké, csak ő valamiért ilyen lett. És nem Joel, például a családban nincsen megbocsájtás. Hát, ha valaki tud erről beszélni, én nagyon-nagyon-nagyon haragudtam az apukámra, és azt mondtam, hogy soha nem fogok megbocsájtani, aztán évek terápiás munkája eljutatott arra a szintre, hogy nem is kell neki megbocsájtanom, hanem elfogadni, hogy úgy tett, ahogy tudta tenni a dolgokat, és hogy elfogadni azt, hogy ő akkor azt gondolta, hogy ez a legtöbb, és már tényleg mondhatom, hogy én például nagyon nagy köszönetet mondhatok a családállításnak, maga a módszernek, hogy elkezdett egy nagyon jó kapcsolatom lenni az édesapukámmal, dolgozok tényleg azon, hogy a különböző családtagjaimmal tudjak tényleg valamennyire jól kapcsolódni, mert hogy ez is szerintem egy nagyon nagy álszent, hogy nekünk minden rendben volt a családban. Hát én itt ezek a mondatok mögött látom a legnagyobb hazugságot, mert valahol még a lélek magának sem merik bevallani, hogy ott van valami. Beszéljünk egy kicsit arról, mert közben meg nyilván erről szerintem módákat tudunk zengeni mindenki, hogy mi merre meddig, hogy hogyan fűződik ez a két módszer össze, hogy te például mit tapasztaltál, hogy maga az SVT és a családállítás hogyan egészítheti ki így az önismereti módszerek skáláját. Iszonyatosan izgalmas a családállításnál térbe látni azt, ami történik. Akár egyénibe, akár csoportos folyamatba kerül bele az ember. Tehát az, hogy ott vagy, a testeden keresztül, vagy mások testén keresztül tapasztalod meg azokat a történéseket, amiket te sémaként visszál tovább az életedbe, annak egy nagyon nagy ereje van, a látás ereje, a testi tapasztalás ereje, és ez nem lebecsülendő, iszonyatosan sokat tud ez adni egy-egy helyzetben, vagy nehézségben, hogy mi lehet a következő lépés, hogy tud az ember lelke nyílni, könnyülni, formálódni, haladni, bárhogy is hívjuk ezt. Ebből egy nagyon jó kiegészítésnek érzem például az SVT-vel kapcsolatban. Jövünk, ránézünk, felhozzuk, kiderülnek játékterek, és szoktunk a vendégekkel egyébként különböző technikákat használni még az SVT-n kívül az ülések közben. Éppen mire van szükség, én is a tudástáromból azt emelem be egy-egy üléskor. És vannak olyan technikák, amik segítik azt, hogy hátrébb lépjünk egy-egy emberi helyzetből, hogy lássuk, hogy a színpadon hogy állnak fel a különböző szereplők, hogy mi miért, hova mozgunk, és hogyan vagyunk. De néha tud annyira szűk lenni a fájdalomtól a tudat, hogy nehezen tudunk akár egy ilyen gyakorlatot is végigcsinálni. És szerintem, hogyha ott jön a bátorság, vagy az igény arra, hogy erre valaki ránézzen tényleg a térbe, és aztán legyen egy ilyen realizációja, mert ha nem tud ránézni belül technikák segítségével, az azért mondja, hogy lehet, hogy arra van valami út, hogy nézzük meg más módszerrel is, akkor szerintem az gyönyörű lehet. De nagyon-nagyon jól ki lehet ezt egészíteni egymással. És tényleg az, hogy generációs mintákat lát az ember feketén-fehéren felállítva, annak tök nagy ereje van. Mi is dolgozunk generációs mintákkal, másabb módszer szerint, meg másabb technikával, oldani tudjuk őket, de az, hogy ezt látod is, és beleállsz, és ott vagy benne, szerintem az csodálatos. Meg talán még annyiból kiegészítés, hogy ameddig az SVT-n igazából a legnagyobb testi érzet az benned zajlik, addig a családállításon, mindegy, hogy most csoport vagy egyéniben, a legnagyobb testérzet az a kliensben zajlik. Tehát, hogy mi igazából testérzetek alapján dolgozunk és működik. Az más kérdés, hogy nyilván én is, amióta vezetek csoportokat, mindenki másképp kapcsolódik. Nekem is már sokkal hamarabb megjön egy testi érzet, mint amikor a térben megjelenik, és akkor már tudom, hogy ez durva lesz ott, és akkor közben meg én mindig el szoktam, hogy én sem tudom, hogy merre fog menni az állítás, fogalmam sincsen, mert nincs két ugyanolyan rendszer, nincs két ugyanolyan élettörténet, de annyira igaz az, hogy ahogy így elkezdtem járni én is családállító csoportokba, vagy maga a módszerre, olyan mértékű különbséget tudok tenni a valódi testérzet között, és amit itt kreál az agy, hogy hihetetlen durva. Tehát, hogy szerintem ezt te is megtapasztaltad, amikor állítottunk, hogy emlékszem egy mondatodra, de ez hogy? Hát hogy érezhetem ezt? És sokszor nekem például ez is kellett ahhoz, hogy gyógyuljak az apasebemből, úgy mondva,
hogy megtapasztaljam, hogy akkor ott apukám képviseletében mit érezhetett ő. És sokszor nem úgy kapod meg ezeket a képviseleteket, hogy a saját rendszeredben, hanem kapsz egy másik kliens által egy képviseletet, és az ő apukája érdekes módon pont ugyanúgy működik, mint a tiéd, bár semmit nem tud rólad meg a rendszeredről, és valahol mégis kiválasztasz, hogy kérlek képviseld az apukámat, és akkor jöttem rá, hogy aha, hogy az ítélkezés, nem mondom azt, hogy nullára csökken, de nagyon-nagyon-nagyon lecsökken az emberekben, mert szerintem álszentség azt mondani, hogy nem ítélkezünk, mert mindenkiben van egy ilyen rész, hogy fú, felugrik rögtön a kis agyába, hogy úristen, hogy lehetett ilyet csinálni, aztán megérzed annak az energetikáját, és valahol ott megérted, hogy ott mi zajlik. És én ezt nagyon szeretem, mert például, amikor mi esvétézünk, én tökre örülök, hogy végre most nem az én testemen keresztül mennek, hanem te vagy a csatorna, és én már a konkrét, hogy mondjam, infóval tudok tovább menni, ami nekem akkor ott jó. És szerintem ez nagyon könnyebbség a két módszernek az összhangjában, hogy igazából tényleg minden, nem csak az intuíciódat, meg én mostanában nagyon sokszor ezt visszakapom, hogy annyira erősíti az intuíciót, amit igazából a mai világ pont ezt akarja, ez a sok dolog, az a sok technikai, vagy forradalom, vagy bárhogy is hívjam, hogy az intuíciónkra tudjunk hallgatni, hogy mi zajlik belül, hogy kicsit megállni, csendben lenni önmagunkkal, és hogy megnézni, hogy oké, akkor ez az én érzésem, vagy akár tényleg egy betegségtudat is, ami amúgy tök furi, hogy tud mondjuk X generációk óta egy női betegség például öröklődni, és akkor még el is mondják, és olyan szép a magyar nyelv, ó, ez genetika. Hát igen, csak a genetikában elfelejtjük mondani azt, hogy az érzelmi tartomány is jön vele, persze, hogy kialakul a testünkben az, és én azt tapasztalom, hogy tényleg nagyon, nagyon sok réten tudunk ezt így dolgozni, és olyan jó, amikor én is úgy mentem hozzá, hogy előtte voltam családállításon, feljött egy téma, és én azt vittem el Ásvéteről, hogy nézzünk már rá, hogy hol van még energetikai kapocs, vágdossuk már elfele, próbáljunk már ránézni, hogy mit üzen ez az egész, mert hogy nem tudom, hogy mi zajlik így a lelkemben. Nagyon tök jó, amit mondtál, ez a belső intuíció erősítés, és szerintem ebben az SVT is nagyon szuperül erős, akkor is, hogyha nem ez a fő topikunk. Mert ahogy elkezdünk dolgozni, az önmagad középpontjába való visszakerülés akarva akaratlanul egy ponton fókusz lesz. Akkor is, ha én hozom be neked, hogy próbálom a nézőpontodat visszaadni neked, és nem más szemüvegén keresztül nézd a sztorit, ne azt nézd, hogy ő mit gondol, mit csinált, hogy reagál, neked az, hogy esik. Megpróbáljuk visszafoglalni a testünket, meg a lelkünket is. És az, hogy visszakerülünk a saját középpontunkba, és az ember egy picikét közelebb kerül a felső énes tudatosságához, az nagyon sokat segít abban, hogy az intuíciónkat jobban meghalljuk, és el tudjuk különíteni a többi hangtól, ami esetleg nem túl pozitív vagy korlátozó. Ez szerintem egy nagyon-nagyon jó hozadéka ennek a technikának is. Nekem nagyon sokat segített ebben, hogy különbséget tudjak tenni a hangok között. Nem, mintha olyan sok beszélne bent, de hogy szóval mindenkinek vannak narratívái, amik mennek egy nap folyamán. Amúgy és nem mindegy, hogy melyikre hallgatsz. Igen. Meg érdekes, hogy mennyire durván, én például azt tapasztalom SVT után, hogy így visszakapcsolódjak, hogy nekem nagyon zizeg az agyam, tehát nekem sok hang megy bent, és amikor elmegyek hozzád, ott a következő egy hétben, mivel hogy olyan, mintha úgy kicsatornázva lenne ez az egész belőlem, utána egy csendesebb vagyok, csendesebb maga a fejemben lévő dolgok. És például így a vissza az intuícióra, hogy én amúgy intuícióból választottalak téged. Szóval, hogy annyira érdekes volt ez a részét is megtapasztalni, hogy megtalálod azokat az embereket, akikkel közösen kell dolgozzál bizonyos módszerekkel, és emlékszem az utolsó témánkra, hogy amikor azt mondtam, hogy Dori, esvétézzünk, mert nem tudom, hol van az életerőm, de nagyon elment, és nagyon messzire ment, és akkor úgy rájönni, hogy különböző életterületünkön amúgy, és emlékszem, amikor mondtad, hogy hát amúgy igen, messzire ment, mert 20%-on sem megyünk, és amúgy így nem látszódott rajtam fizikailag, de a lelkemen borzasztóan. És egy ilyen SVT session után így éreztem, hogy hú, hát azért most ez így jó volt. Nem tudom, hogy mi változott, de azt tudom, hogy valami ott energetikailag kikönnyült bennem. És annyira érdekes volt, mert közben volt egy intuíciós ilyen, amikor csak így jött egy téma, és mondtam, hogy figyelj, én eddig még soha egyetlen módszerre se tudtam ránézni erre, mert szégyeltem beszélni erről, mert annyi ítéletet kaptam, és egyszerűen csak jött az, hogy kimondhatom. És az, ahogy kimondódott az igazság, ami bennem ott zajlott,
az egy óriási dolgot mozdított az életem különböző területein. Az az egy dolog, hogy találtam egy olyan embert, akinek végre ítélet nélkül ki tudtam mondani. És így szerintem nagyon tudunk kapcsolódni, mert hogy te is megkaptad a hagyma közepét, én is azt érzem, hogy ott most már elértem a hagyma közepére, és hogy tényleg azt kívánjuk nektek, hogy ha most még kezdők vagytok, bár én ezt nem szeretem így mondani, mert szerintem minden lélek elindul egy változás útján, és mindegy, hogy óriásit lépsz, vagy maratont futsz, vagy egy apró kicsi hangyányit lépsz a saját életedben, ez a minimális lépés akár tényleg évtizedeket tud gyógyítani. És van egy jó hírem, hogy minden családi rendszerben leszületik egy lélek, aki képes arra, hogy a mögötte lévő generációs sztorikat is meg tudja gyógyítani, és hogyha magadon dolgozol, akkor hidd el, hogy a családi rendszeredben is oldódás lesz, és én ezt tapasztaltam az SVT-vel kapcsolatban is, hogy amint én magamon dolgoztam, és én így azért szoktam tesztelgetni a módszereket, és így rákérdeztem akár hol anyukámnál, hol ott dolgokra, és így mi indított el változást? És mondták is, olyan más vagy energiába. Gondoltam magamba, hogy hát igen, az éberség az ilyen, amikor dolgozunk magunkon, akkor a környezetünk is észreveszi, de mégis azt érzem, hogy ezt magunkért tegyük, és hogy valahol a világnak a mérhetetlenül sok információ zajában kicsit megállni és megvárni, hogy a lelkünk utolra érjen, és azt mondja, hogy ezzel van most dolgod, és hogy most ez szolgálja az, hogy te jobban legyél. Na, még van egy ilyen kérdésem, amit így felszoktam tenni mostanában, így nagyon én is ezen gondolkodok, hogy mivel lett több az életed, hogy elkezdtél dolgozni önmagadon? Kinyílt egy világ bennem, Uh-huh. ami azt hittem, hogy nincs ott. Vagy hogy ott nincs is semmi. Uh-huh. És ahogy ez kinyílt, úgy én is egyre jobban ki tudok nyílni a világ felé. Ez egy ilyen oda-vissza ható folyamat. Én azt kívánom mindenkinek, hogyha erre van szüksége, akkor ezt bármikor az életében meg tudja tapasztalni, és meg tudott érkezni annak az érzése, hogy jól vagyok úgy, ahogy vagyok. És ez nem azt jelenti, hogy nem érzem azt, hogy nincsen még olyan területe az életemnek, amin ne tudnék tenni, ne tudnék dolgozni, ne lehetne rajta még nagyon sokat akár fejlődni, tanulni, tapasztalni, bármi egyéb. Ez nem a mozdulatlanságnak az állapota, ez a jól vagyok úgy, ahogy vagyok, hanem az elfogadásnak az állapota. El tudom fogadni, hogy az, ahogy most van, az a lehető legjobban van, úgy, ahogy van. És én ezt kívánom, hogy ezt mindenki egyszer tapasztalja meg. Néha már nekem is megy pillanatokra, remélem jó, hosszú pillanat fonállá össze lehet őket majd fűzni. Nekem ezt adta, meg ezt adja, és még tanulom. Durva, hogy végig libabőrözött, ahogy így mondtad, hogy ahogy bennem nyílik a világ, úgy én nyílok a világ felé, és ugyanez, ahogy benned nyílik az elfogadás, úgy a világ felé is sokkal elfogadóbb leszel, és annyira durván ráz a hideg, hogy komolyan nagyon durva, mert én is ezt mondtam volna, hogy amit a leginkább változtam, hogy sokkal elfogadóbb vagyok, és sokkal türelmesebb magammal, bár nem akarok álszent lenni, mert sokszor én is azt érzem, hogy bazi lassú ez a változás, és hogy megnyugtassunk titeket, mi sem vagyunk a csúcson, és nekünk is vannak olyan pillanataink, amikor szarul vagyunk lelkileg, csak tudjátok miért más? Mert már van módszer, amihez tudsz nyúlni, és már nem egy ilyen sötét világ van körülötted, hanem az, hogy oké, akkor nézzünk rá itt, ott, amúgy, és néha meg csak annyi a módszer, hogy elfogad, hogy nagyon nagy mérföldeket ment már a lelked. Így van, abszolút. Hát én Nagyon köszönöm. Én is ezt mondom, nagyon köszönöm ezt a beszélgetést, és hogy hol tudtok megtalálni minket, hát legelőször is majd a videó alatt lesz egy komment szekció, oda behozunk nektek weboldal elérhetőséget, Facebook csoport elérhetőséget, hol dolgozunk, mit csinálunk, hogy tudtok hozzánk jelentkezni. Én nagyon köszönöm neked, Dóri, és én hiszem, hogy lesz még nekünk sok közös projektünk, így a jövőt illetően, és nektek is, hogy itt voltatok velünk, és végighallgattatok minket, és én hiszek abba, hogy ha csak ennyi lépésre vagyunk attól, hogy egy-egy ember meghallja a lényeget belőle, akkor nekem már ez megérte. Meg hát amúgy is nagyon szeretek veled beszélgetni, meg hiszek abban, hogy ez a fiatalos energia sok-sok fiatal életébe tud eljutni. Szóval, hogyha azt érzed, hogy bárki, aki hallgatja, bárhol is élsz, hogy valami nem okés veled, akkor tudd, hogy minden rendben van, csak lehet, hogy a lelked, te vagy az a kiválasztott, aki azt tudja mondani, hogy akkor generációs sztorikat is, és mindent is tudunk gyógyítani azzal, hogy te saját magad belállsz abba, hogy kicsit elfogadóbb legyél, és a változás felé.
Köszönöm neked, Dóri, millió puszi nektek, és legyen szép napotok. Sziasztok! Sziasztok! Don't you see the past?